Az előző részben ugye letöltöttük az Ollama-t, és az Ollama alá letöltöttük ezt a Llama 3.2-es verzióját, a 3 milliárd paramétereset, és ebben a videóban pedig megnézzük, hogy hogyan tudjuk ezt felhasználni arra, hogy mondjuk rá egy PDF dokumentumot analizáltassunk vele. Tehát nekem itt van ez a collisions.pdf, ha ezt megnyitom, ez mennyi oldala is van ennek, lássuk, csak 49 oldal, igen, itt írja egy a 49-ből, tehát 49 oldal és különböző információkat tartalmaz, és ami a lényeg, hogy ezek nem képek, hanem rendes szövegek, tehát ő azt be tudja olvasni, mint szöveget. És akkor kérdezzük meg az Ollama-t, hogy miről szól ez a dokumentum. Tehát gyakorlatilag ez collision detection, tehát ütközés érzékelés játékokban. És akkor jöjjünk ide vissza, és itt van ez a plusz, erre ráklikkelünk, akkor fájlokat tudunk neki feltölteni, és itt ez a collision.pdf, ezt open, és angolul, mert ugye az előző videóban láttuk, hogy a magyarja az éppenséggel nem a legjobb neki. Tehát akkor ezt a kérdést teszem fel neki, what is this PDF document about, tehát miről szól ez a PDF dokumentum, és ide egy enter, és itt ő most fogja analizálni, ez 1-2 másodperc alatt megvan. Oké, meg is jött a válasz, nagyjából 5-10 másodpercig tartott. So this is a technical document containing the source code for a physics engine, specifically a character entity that detects collision with other objects in 3D space and responds to them by sliding along the surface of the object. És itt még folytatja, the document is divided into several sections, tehát ugye a dokumentum fel van bontva több szekcióra, például a collision detection, tehát az ütközési érzékelés, response step, tehát a válasz, és a code snippets, tehát a kódok. És még itt mutatja, hogy some key concepts and techniques used in this document include, bla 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 bla. Szóval, amit látjátok, sikeresen beolvasta a PDF dokumentumot, ami 49 oldalból állt, és összefoglalta nekünk röviden, hogy miről szól ez az egész dokumentum. És the code is written in C++, tehát még azt is megmondja nekünk, hogy a dokumentumban lévő kód az C++-ban íródott. Gyorsan ellenőrizzük le. Oké, itt a 33. oldalon találtam kódokat, tehát ugye egy class plain, public, bla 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 bla, tehát igen, ezek C++ kódok. Oké, tehát ezt is sikeresen felismerte. És még azt is felismerte, hogy a GLM könyvtárat használja a példákhoz, tehát ez az OpenGL Mathematics, ez egy C++ alapú könyvtár, lineáris algebra könyvtár, és felismerte azt is, hogy SFML-t használ, tehát Simple and Fast Multimedia Library-t, a for Graphics Rendering. Tehát egész jó, tehát képzeljétek el, hogy mondjuk rá van egy akár több 10 vagy akár több 100 oldalas dokumentum, mondjuk egy szerződés szöveg, amit szeretnétek valamilyen szinten összesíteni, és megnézni, hogy miről szól, hogy van-e benne valami hiba, vagy bármi más, akkor ezt így lokálisan meg tudjátok oldani, annélkül, hogy annak a szerződésnek a szövegét feltöltenétek a ChatGPT, vagy akár a Gemini szervereire. És még itt végén, overall this document provides a detailed implementation of collision detection and response for a character entity in a 3D game engine. És ez így van, tehát ez a dokumentum erről szól. Oké, és még nézzük meg, hogy hogyan birkózik meg egy nagyobb fájllal, tehát ahol több oldal van, és nekem van itt egy másik ilyen PDF fájl, ez a thingdsp.pdf, tehát a Digital Signal Processing in Python. És ha megnézitek, akkor itt 164 oldal van. És szintén, ami fontos, hogy ugye olyan PDF, amiben nem képek vannak, tehát nem valami lefényképezett szöveg, majd pedig PDF-é alakított. Tehát ez szöveg, amit tud olvasni a Llama. Oké, tehát akkor nézzük meg. Akkor klikk erre a pluszra, és nyissuk meg a thingdsp.pdf fájlt, open, és szintén felteszem neki ugyanazt a kérdést, what is this PDF document about, tehát miről szól ez a PDF dokumentum, és futtassuk. Kíváncsi vagyok, mennyi idő alatt, tehát ez több mint 4 megabajtos ez a fájl, így kíváncsi vagyok, mennyi idő alatt fogja beolvasni és elemezni. Jó, oké, pár másodperc után megállt, és kiírja, hogy I am happy to help you with the thingdsp book.
ugye örülök, hogy segíthetek neked a TeenDSP könyvvel kapcsolatban. However, I noticed that the text is quite long, tehát észrevettem, hogy a szöveg elég hosszú, and contains many technical terms related to signal processing, és rengeteg technikai zsargont használ a jelfeldolgozással kapcsolatban. És I will do my best to summarize the main points to provide answers to your question. Tehát segít nekünk megérteni ezt a dokumentumot. Please specify which specific topics or exercises you would like me to help with. You can ask questions like. Tehát például ilyen kérdéseket tehetünk fel. Can you explain the concept of aliasing in signals? How does the fast Fourier transform FFT work? Can you walk me through exercise bla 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 bla. Tehát ezeket, vagy ehhez hasonló kérdéseket tehetünk fel, ami a dokumentummal kapcsolatos kérdéseket. És I will do my best to provide clear and concise answers, és így tovább, és így tovább. Tehát akkor also please note that I will be using Python as a programming language to answer questions, tehát Python-t fog használni, hogy megválaszolja a kérdéseket, mert ugye itt írja, the code examples in the book, tehát magában a könyvben Python példák vannak. És így tovább. Tehát akkor ezek közül a kérdések közül tegyünk fel neki egyet, mondjuk a Fourier transformmal kapcsolatban, és Ctrl-C, és ide bemásolom, tehát how does the Fourier transform work, és futtassuk. Oké, itt már írja a választ, tehát egész hosszú választ adott, és ezt mindet a PDF könyv alapján, tehát a Fourier transformot elmagyarázza, tehát magát a Fourier FFT algoritmust, hogy hogyan működik, what is the discrete Fourier transform, DFT, the problem with the direct DFT calculation, how does the FFT work, fast Fourier transform, és egyéb dolgok, tehát egész jó válaszokat ad. És mindezt egy egész nagy könyvből. Tehát itt még például a különböző egyenleteket is megmutatja nekünk, és itt mutat Python kódokat is, tehát hogy hogyan használjuk a NumPy-t, és valószínűleg mindezt a könyv alapján, tehát gondolom van magának a modellnek is alaptudása a Fourier transformról, vagy a fast Fourier transformról, és feltételezem, hogy azt ötvözi azzal, amit a könyvben megtanult. Oké, tehát így tudunk akár PDF dokumentumokat, vagy bármilyen más szöveg alapú dokumentumot Llama 3.2-essel analizáltatni, és mindez persze lokálisan.